Magyar népzenék, néptáncok és népi énekek érkeztek Erdélyből Miskolcra. A Sepsi Szentgyörgyi Társulat Benedek Elek egyik meséjét gondolta újra. A művészetek házában mintegy 700 óvodás és iskolás ismerkedhetett a sokszínű magyar néphagyománnyal. Mese a beilleszkedésről és helytállásról, az örök boldogság kereséséről és a félelmek legyőzéséről. Ez Benedek Elek Szerencse krajcárjának újra gondolt változata. Névcsúfolókban bővelkedik a magyar nyelv, a népi mondókák és a népi énekek világa is megelevenedett a színpadon. No, tedd el, fiacskám! A Háromszék táncegyüttes 1990-ben alakult Sepsi Szentgyörgyön. A Benedek Elek Szerencse krajcár című meséje nyomán készült előadást mintegy 700 gyerek nézhette meg. Eddig akkor egy előadáson voltunk, azon egy négykezes párost hallgattunk meg, és akkor volt a ilyen táncokat hallgattunk a világ összes tájáról. A jezsuita gimnáziumban is fontos a gyerekek zenei nevelése, az erdélyi táncegyüttesnek pedig a népi hagyományok életben tartása a célja. Megtanulhatják azt, hogy hogyan lehet interaktív módon, bekapcsolódva és nem kikapcsolódva a meséből, együtt végigmenni a főhős szálán, és megtanulhatják azt, hogyha egy társadalomban, amiért a legkisebbek vagyunk, attól még lehetünk a legnagyobbak. Hogyha megvívjuk a magunk harcát, ha kijárjuk a magunk útját, és hogyha az igazak ösvényén járunk. Az együttes az erdélyi népzenét és néptánc kultúrát új, egyéni formavilággal őrzi és adja tovább. Az erdélyi társulat turnéja Marosvásárhelyről indult, és Tiszakécskén ér majd véget.